Sziasztok! Olyan sok kedvencem volt május hónapban, hogy úgy gondoltam, hogy ezeket a termékeket összeszedem nektek, és megmutatom, hogy mik voltak az én legeslegjobb kedvenceim. Mutatnám is nektek az első. Ez a parfüm a Guerlain-tól egy mini. Aqua Allegoria Guerlain Flora Bloom Forte. Luxusérzetet adó elegáns parfüm. Ez a Guerlain, és erőteljes, igazán nőies, karakteres, virágos illat, ami szerintem nyári estékre, hogyha nyaralunk, akkor is szuper lehet. A hétköznapokban is árérték arányban ez a mini nagyon megérte nekem, mert már hetek óta használom, és még mindig félig van. Magammal tudom vinni, ott van az én kis necesszerembe folyamatosan, és napközben újra tudom magam bele kenni, úgyhogy ez a Flora Bloom Forte. Na de milyen illatjegyeket tartalmaz? Fejjegy, mangó, mandarin, mandula, szívjegy, tubarózsa, rózsa, irisz, ibolya, alapjegyek, szantálfa, pézsma, moha, kókusz. Gyönyörű. Úgy érezzük magunkat, mint hogyha a tengerparton lennénk, nem a trópusokon, hanem csak itt Európában. Egyszer szeretném a nagyot is ebből a parfümből, mert teljesen én lettem, úgyhogy ezt tudom nektek ajánlani. A következő másik nagy kedvencem, ezt kevésbé használtam, mint a Flora Bloom Fortét, ami megvan még nekem, és nagyon szeretem, az nem más, mint ez a parfüm, Maison Francis Kurkdjian, az EPOM, és ez egy rövidítés, 2025-ben kiadott új verzió, és ez egy nagyon finom, krémes, narancsvirágos illat, nem csak a tavaszra és a nyárra, hanem ez egy kimondottan egy mindennapos illat, intenzív és erőteljes, ez már sokkal jobban, ez egy niche illat, a Part of Me, angolul, és ez egy rövidítés, ez egy részem. És igen, ez az én részem, én együtt tudok ezzel azonosulni, az én illatom fő jegyek narancsvirág, levendula, ilang-ilang, pézsma, borostyános fás alap. Luxus, klinger illat, de nagyon erőteljes. Kedvenc parfümös youtuberem, aki ajánlotta ezt a parfümöt, és én elhittem neki, amit mondott. Szerencsére bevált, mert hogy vakon rendeltem. Maison Francis Kurkdjian-tól az EPOM-ot. Gyönyörű. A parfümök után akkor térjünk rá a sminkekre, az én legkedvencebb témámra. Mégpedig újdonságok a drogériákból, már mutattam nektek szerintem több videóban is, vagy említettem, de ezek a termékek nekem, amióta megvásároltam, imádom termékek, és leginkább májusban vásároltam és használtam. Az első, amivel ma is elkészítettem a sminkemet, az Essence-nek ez a szemöldök formázó kis zseléje. Nekem ez a termék 10-ből 10-es, nagyon nehezen találtam rá, kerestem mindenhol, mert hogy ki van fosztva, ez elvileg egy virál termék, és hogyha valami virál megy a TikTokon, vagy a social médián, akkor általában ma is ezzel készítettem el a szemöldökömet, ami mostanában nincs befestve, ez a természetes, csak ezt a terméket használtam hozzá, így ilyen természetes ez a szemöldök. Tetszik a feje, hogy kimondottan ilyen kicsike, és nem pedig mint egy szempillaspirál, mert a szemöldökünkre szerintem ez tökéletes a méret, kefe és fésű. Utána pedig átmegyek a fésűvel, és felfele állítgatom, így olyan, mint hogyha ki lenne tetoválva. 18 óra tartóság, igen, ezt aláírom, hogy nagyon tart reggeltől estig, én általában fél 8-kor szoktam sminkelni, és este 9-kor mosom le a sminkemet, tart nagyon-nagyon kemény, mint egy ragasztó, szuper ez a termék, úgyhogy tudom nektek is ajánlani a Catrice-nek ezt a szemöldök formázóját, csúcs. Na és akkor a következő, jöjjön akkor a márka Catrice, nekem az egyik kedvencem a drogériákból, soha nem hagyom ki. Mindig vannak újdonságok, limitált kollekciók, szinte 3 naponta, és egyszerűen nem győzi az ember. Kapkodom a fejemet mindig, na de legutóbb ezt vásároltam meg, és legutóbb, igen, május hónapban, amióta megvettem, én csak ezt használom. Jelly Topper. Ez egy topper, lehet önmagában is használni, vagy ahogy én ma például a színre, a mat ment a zöldre felvittem ezt a jellyt. Ciporkázik a napfényben, külön kupakja van, nézzétek meg, hogy ne száradjon ki. Nagyon hűsíti a szememet, maga az érzés is, amikor felviszem, 2 mozdulat, és már ott van, tökéletes. Ez egy szuper gyors smink, és biztos vagyok benne, hogy ha ezt használjátok, akkor meg fogják kérdezni tőletek, hogy mi van a szemeteken. 5 színben kapható. A pasztel lila gyönyörű, de mindig ki van fosztva, de van még aranyban, bronzosban és rózsaszínben, ez pedig a 0
10-es Moonlight Glow. Május hónapban felfedeztem, vadonatúj újdonság a polcokon, a Catrice polcain, kijöttek egy óriási állvánnyal, majd meg fogom nektek itt mutatni, belinkelem, ami tele volt, és olyan hamar elkapkodták, hogy reggel kitették, és már délután szinte üres volt az egész. Koreai sminkeket készített a Catrice, akkor találtam ott Cushion pirosító, a Cloud Tint, az árnyalat pedig a 010-es, C010 Cloud. Ez egy gyönyörű pirosító, barackos, ma nem őt viselem, hanem egy másik pirosítót, ami rózsaszínesebb, viszont ilyen rózsaszínben is van ez. Extra tükör is van benne, nézzétek meg, hogyha úton vagyunk, külön le van zárva, és ott van benne a termék. Szivacsommal szoktam felvinni, belenyomom, és utána egy 2-3 mozdulat fent van egyenletesen, púder felé is tökéletesen működik, és ennek nagyon-nagyon finom, vékony állaga van, szinte olyan, mint a víz, és egész nap tart. És vannak azok a púderes pirosítók, amikkel nagyon-nagyon vigyázni kell, és nekem is előfordul, hogy korrigálni, mert annyira pigmentált, ez pedig szépen felépítgethető. Nézzétek meg, még azt hiszem, hogy van 2-3 félében, ezt tudom nektek ajánlani. Ez a termék nekem valahogy úgy indult, hogy lehet, hogy nem fogom szeretni és kedvelni első benyomásra, de aztán megtanultam szeretni. Mutattam már egy haul videóban nektek ezt az Elf Cosmetic szájfényt, ami egy glow lip olaj. Volt nekem az Elftől egy olyan, ami nagyon-nagyon csípett. Nem volt mentolos, de hogy mint hogyha égetett volna, kiszortíroztam, de ez másabb, ez az ajakolaj. Érzek egy erős mentolosságot, aki nem szereti, azoknak nyilván nem fogom tudni őt ajánlani. Ajándékba kaptam, és nagyon-nagyon örülök neki. Először nem igazán győzött meg engem, mert első benyomásra én megnyaltam a számat, és nagyon-nagyon erősen zavart engem, viszont nem folyik be a számba. Én ma is már ezt használtam, ez van rajtam, alatta pedig egy folyékony pirosító, szájceruzát most nem is használtam. Nagyon tetszik nekem ez a hűsítő érzés, most a melegben szerintem ez nagyon kellemes, télen már kevésbé. Szóval télen, amikor fázik az ember, akkor nem. Ki nem szereti a mentolosságot, azoknak nem ajánlom, viszont az effektus, amit az ajkaimmal művel, ez a nagyobbítás, dúsítás, tényleg gyakran nyúltam érte, rendszeresen használtam májusban, ott volt a piperetáskámban is, még egy termék az ajkakra, a NYX Professional Makeup, az árnyalat, a Nude Daphne, és ez nekem olyan, szinte majdnem megegyezik az eredeti számnak a színével, és passzol hozzám a bőrömhöz is. Klinger Makeupnál akár nagyon-nagyon szép, nézzétek meg, egy csavaros ceruza, ami nagyon tartós. Nyúros, rózsaszínes, nagyon-nagyon krémes. Your Lip But Better, hogyha ismeritek ezt a trendet, akár a TikTokon is, NYX Cosmetic, nézzétek meg ezt a szájceruzát, ez nagyon jó. Szeretitek a nude-os árnyalatokat, akkor ezt mindenképp ajánlom nektek, hogy nézzétek meg. Drogériákban, parfümériákban mindenhol megtaláljátok a márkát. És a következő, ami egy óriási felfedezésem, és amióta megvásároltam, én ezt nagyon-nagyon sokszor használom, és újra mosom, és csak őt. De mutatom nektek ezt az ecsetet, amit én már mióta megvásároltam, ezt használom is nagyon-nagyon sok mindenre, mert hogy ez egy kimondottan kettőfejű, multifunkcionális ecset, a márka a Makeup by Mario, és ezt megtaláljátok a Sephora-ban leginkább, vagy Makeup by Mario saját oldalán. Látszik rajta, hogy már volt használva, sőt, folyamatosan használom, és nagyon sokszor mosom is. Én amióta megvásároltam, szinte csak őt használom, és ezzel a kisebb oldalával én felszoktam vinni az alapozót, nagyon jól működik korrektornak is a kis feje miatt esetleg a szemünk alá, de kicsit ducibb, tömöttebb feje van, ami a széles régan vágott, és ez nagyon jó lehet nekünk kontúrozni az orrunkat is, vagy esetleg itt az arcunkat is, akár pirosítónak is felvinni, de szintén csak ezzel a végével highlightert eldolgozni, nagyon-nagyon precízen lehet vele, és a másik feje az egy kicsit lazább, púderecset. Ezzel tudjuk felvinni a púderes termékeket. Általában én ezt púdernek szoktam használni, de akár púderes termékeket is, mint például bronzosító, fel lehet vele vinni nagyon szépen a pirosítót is. Imádom ezt az ecsetet, ez az F4-es Makeup by Mario-nak. Én nagyon szeretem. A következőt a kozmetikusom ajánlotta, egy koreai márka, amit azóta én nagyon-nagyon szívesen használok, és imádom. Hetente
hetente egyszer, 2 hetente egyszer építem be az esti bőrápolási rutinomba ezt a terméket a VT Cosmetics-től, amit már mutattam nektek egy posztban az Instagramon, viszont most szeretnék róla egy kicsit bővebben beszélni. Ez egy mikroszkópikus ásványi részecskéket tartalmazó szérum, amit hogyha felviszünk a bőrünkre, olyan hatása van, mint hogyha apró mini kis tűkkel szurkálnák, szóval, hogyha valaki azt az érzést szereti, hogy érzi, hogy dolgozik a termék, akkor ez az a termék neki. Mindennapos használatra nem ajánlanám, de heti egyszer rutinunkba beépítve nagyon-nagyon szép bőrképem lesz. Reggel, amikor a tükörben nézek, akkor sokkal egyenletesebb az arcom, nem csak csipkedet, hanem rendesen szurkál a termék, és nem csak amikor felviszem este, hanem másnap reggel is, amikor lemosom, akkor is ugyanezt az érzést érzem. Nekem nagyon tetszik, különleges, erősíti a bőrünknek a szerkezetét, barrier erősítő, támogatja a bőrünknek a megújulását, és sokkal simább textúrájú lesz tőle a bőrünk. Nagyon jó kis hatóanyagokat tartalmaz, mint például a hialuron, hidratálja a bőrünket, úgyhogy ez egy bőrfelszín megújító, tényleg nagyon fantasztikus szérum, amit tudom nektek ajánlani. Kaptam ajándékba Bernitől, kedves nézőmtől, és én amióta azt kibontottam egy pár hónapja, szinte minden nap használom ezt a NARS alapozót, mégpedig a Light Reflecting alapozója a NARS-nak. Egyébként nekem zsíros a bőröm, szerintem ez mindenkinek működhet, mert nekem zsíros bőrön is nagyon szép bőrképem lett tőle, egész nap tartós volt, én mindig lefixálom, és főleg az ilyen hasonló hidratálóbb hatású alapozókat, de nekem is működött. Zsíros bőrön jobban el tudom képzelni kombinált, esetleg száraz bőrön is ezt az alapozót, a Light Reflecting. Ez most már el fog fogyni, és mielőtt még elfogyna, én szeretném nektek ide bemutatni kedvencekbe, mert ez nem csak május kedvence volt, hanem az előző hónapoké is, március-április, mióta elővettem, én azóta szeretem, kedvelem, egy hétköznapi, közepes fedésű, tényleg ragyogó bőrt kölcsönző alapozó, nagyon kényelmes, nem zavaró, és nekem fent van egész nap, reggeltől egészen estig ott van, én mattítom, napközben is egyszer mindenképp mattítanom kell, mert utána már nagyon-nagyon fényesebb az arcbőröm, nagyon-nagyon tetszett nekem. Úgyhogy ez az alapozó NARS-tól, amit már el fogok fogyasztani, és egy utolsó terméket is hadd mutassak még nektek, amit a napokban kezdtem el használni, mert hogy mostanában egyre többször szoktam a hajamat elkészíteni valamilyen formában. Tartósabbak legyenek a hullámok a hajban. Én vásároltam egy terméket, és ez győzött meg engem legigazán a polcokon, a L'Oréal Parisnak Elnet hajspréje, ami volumot ad a hajnak, és ez egy nagyon ultra finom, vékony szálú hajra lett kifejlesztve. Ez egy ultra erős tartást adó hajspré. Aki szereti, vagy ilyet keres, figyeld! Egy picit, és ott úgy marad. Wow. Eddig nekem nem igazán volt hajsprém, szerintem évekkel ezelőtt, és azt sem igazán használtam, mert soha nem stylingoltam a hajam, de mostanában elkezdtem, és úgy gondoltam, hogy szükségem lehet egy ilyen sprére, és ez kemény lett. Nagyon kellemes, rá is van írva, hogy új illattal. Kicsit gyümölcsös, parfümös, nagyon finom az illata. Most már megtetszik nekem, hogy fújkálom. Ó, nagyon ultra extrém erős L'Oréal Paris Elnet hajspréje, nekem nagyon-nagyon jó. Úgyhogy ennyi lett volna, kérem szépen ez a videó, így köszönöm, hogy itt voltatok velem újra, hogyha tetszett nektek ez a kedvences videó, havi kedvences videó, akkor írjátok meg, hogy nektek mi volt a hónapban az a termék, legyen az bármi hajápolás, sminkek, bőrápolás, beauty termékek, vagy esetleg könyvek, ami nektek nagyon tetszett. Lent várom majd a véleményeket a kommentárba, könyvek is, azokat is fogadom, és könyveket, akkor miért nem mutatok könyveket? És hogyha már a könyveknél járunk, akkor miért ne lenne a havi kedvencesekbe így a végén, esetleg beiktathatnám az elmúlt időkben olvasott könyveket, mert hogy ez nekem egy szívem csücske lett, és nem csak a smink, hanem a könyvek. Szóval, aki szereti a könyveket, azok maradjanak itt velem, mert mutatom, hogy mit olvastam én az elmúlt időkben. Igazából elég nehezen olvastam ki, az nem más, mint Janet McCurdy, Örülök, hogy meghalt az anyám című könyve, ami eléggé vérfagyasztó már csak a
címéből is ítélve. Egyébként ez egy önéletrajzi írás, elmeséli a színésznő a kis gyerekkorát, hogy 6 éves kora óta az anyukája viszi meghallgatásokra, hogyan élte meg, és mit művelt vele ez a világ. Borzasztó volt azt olvasni, hogy egyes anyukák, hogyha nem tudták megvalósítani ők maguknak az álmukat, a gyerekükön keresztül viszik ezt véghez. Én nagyon sajnáltam Janettet, a színésznőt. Különböző sorozatokban szerepelt gyerekként már az iCarly és a Sam és Cat, ahol Ariana Grande-val együtt játszott a filmben. Édesanyjának szeretett volna megfelelni leginkább. Ő azt akarta már kisgyerekként is, hogy az anyukája boldog legyen, és hogy szeresse őt az anyukája, mindent megtett azért, hogy boldoggá tegye, hogy örömöt lásson az arcán. Szerintem neki igazán nagy mentális problémái lehettek az édesanyjának, hogyha a gyerekével ilyet csinált, megvonta tőle konkrétan a gyerekkorát, és dolgoztatta már 6 éves kora óta. Emiatt nagyon sok mindenen keresztül ment a színésznő, a anorexiától kezdve a bulémián át, és lelki problémákon, mindent leír a könyvben, kertelések nélkül leír a színésznő, őszinte könyvet olvastam, és nekem nagyon átjött, de sajnáltam is őt. Igen, érdekes volt olvasni, de újra nem olvasnám. Colleen Hoover könyve, ez pedig a második része, a Velünk véget érnek, a Velünk kezdődik. Lilynek és Atlasnak a történetét viszi tovább ott, ahol a Velünk véget ért befejeződik, ott el is kell kezdődnie valaminek, és az pedig ez a második része. Lebilincselt, lekötött, gyorsan elolvastam, tényleg egy 2-3 nap alatt, ha időm engedte, és ez egy nagyon-nagyon jó könyv, mind az első része, mind pedig a második, így egymás után tudom nektek ajánlani. Ez egy szép történet, ami egy nagyon nehéz témát dolgoz fel, a családon belüli erőszakot, és Lily és Atlasnak a szerelmi kapcsolatát, történetüket. Nagyon jó, nagyon jó. Örülök, hogy ez a 2 részes sorozat így ért véget, ahogy én erre számítottam, és nagyon szép könyv, olvassátok el, tudom ajánlani mindenkinek. Amit még én olvastam, és mindjárt, oké, 2 is, csajok, Freedom McFaddennek a T-Boy otthona című könyve, a The Housemaid, és én nem láttam még a filmet, tervben van, ha lesz időm, megnézem, de kimondottan én a könyvvel kezdeném, hogyha még ti se láttátok a filmet, mert biztos vagyok benne 100%-ra, hogy ez sokkal jobb olvasva, mint a filmvásznon. Egyébként olyan gyorsan lehet olvasni, tényleg, mint hogy a filmet néznék, és egy pár nap alatt ezt is elolvastam, ez egy fantasztikus könyv, imádtam, 3 fejezetre oszlik ez a könyv, az elsőnél még kérdeztem magam, hogy ennek van akkora hype-ja, oké. Viszont amikor elérkeztünk a második fejezethez, akkor az állam is leesett, akkor pedig ezt nem hiszem el. Én nem gondoltam volna. Tudom, hogy sokan azt mondják, hogy sejtettem, én nem sejtettem. Na de miről is szól a könyv? Millie, aki elmegy házvezetőnőnek egy nagyon gazdag családhoz, mert keres egy új munkahelyet, a régiről kirúgták, időközben kiderül, hogy nagyon nehéz volt a múltja, a sorsa, és szeretne egy új életet kezdeni, egy rendes, normális munkahellyel, kedves családnál. Viszont itt időközben kiderül, hogy a főnökasszonya, aki őt felvette, elkezd vele furcsán viselkedni, furcsa dolgok történnek a házban is, és olyan információkhoz jut Millie a főnökasszonyát illetően, ami nagyon-nagyon furcsa, és aggodalomra adhat okot. Látszólag úgy tűnik, hogy minden rendben van a családnál, van egy szép kislánya, a férje, egy gondoskodó, gazdag ember, aki odafigyel a feleségére, és csak irigyelhetni lehet Ninának az életét. A második fejezettől kezd igazán izgalmas lenni a történet, amikor is mindenkiről kiderül a könyvben az igazság, és teljesen másképp láthatunk mindenkit, mint az első részben megismertünk. Könnyen lehetett olvasni, mint hogyha egy filmet néztem volna. Mindenkinek tudom ajánlani, és egyébként az írónőtől én már vásároltam további könyveket is, már alig várom, hogy azokat is elkezdjem olvasni. Szuper, szuper, 10-ből 10. És volt még egy könyv, ami
Szerintem az év, de legalábbis a fél év sztárja ez a könyv, amit én olvastam, és én ezt már előrendeltem, mielőtt még kapni lehetett volna, mégpedig Liz Nugentnek Shelley Diamond, a Furcsa lány című könyve, ami 10-ből 100-as. Ez egy óriási kedvencem lett. A története maga nagyon-nagyon nyomasztó, hideg, hátborzongató, egyszerűen gyomorforgató, és már az eleje is hátborzongatóan indul, amikor is Shelleynek a haldokló édesapja arra kéri őt, hogy ha meghal, a testét csak dobja ki a kukába. És amikor ez bekövetkezik, úgy tette, hogy az édesapja várta tőle, az édesapja hátrahagy egy levelet, amiből kiderül elég hamar már a történet elején, hogy Shelleyt örökbe fogadták, ő nem az igazi édesapja volt, és 6 éves kora előtt Shelley hogy nőtt fel, honnan származik, kik voltak az igazi szülei, és milyen körülmények között nevelkedett addig, az ebből a könyvből kiderül, és hát nem egy tündérmese, ami azt illeti, normális emberi ésszel felfoghatatlan, és remélem, hogy lesz folytatása, mert a végén nekem legalábbis volt egy olyan szájíze, hogy majd megy tovább a történet, vagy esetleg mehetne tovább a történet, de én tudom nektek ajánlani, pszichotriller, Shelley Diamond, a Furcsa lány, imádtam. Éves kedvencem, amit soha nem fogok elfelejteni, nektek is tudom ajánlani, legalábbis azoknak, akik szeretik a hasonló pszichotrillereket, mert hogy mély nyomot hagyott bennem. Bizony, tudtok nekem ajánlani jó pszichotrillereket, legalábbis hasonlót, akkor írjátok meg, nem tudom ki az, aki olvasta közületek, vagy kinek keltettem fel az érdeklődését, de ez a könyv 10-ből 100. Imádtam. És legyen ez a végszó, mert hogy szerintem már könyveket egyébként nem terveztem bele, de hogyha szeretnétek, akkor mindig a havi kedvences végére tehetek könyveket is. Nagyon szeretek olvasni mindenféle témában. Volt erről már egy külön videó is, hogy miket olvastam a tavalyi évben. Tudom, hogy nem én vagyok a leggyorsabban olvasó és a legtöbbet, de amennyit csak tudok, beintegrálok a mindennapjaim közé. Leginkább erre már csak este és éjszaka van időm. Na de, hogyha tudtok ajánlani könyveket, vagy bármit, havi kedvenceseket, beauty, smink, hajápolás, bőrápolás, sminkek, bármi, akkor azt tegyétek meg lent a kommentárba. Ennyi volt ez a videó mára, hamarosan jövök egy újabbal, addig is kívánok mindenkinek szép napokat, puszillak titeket, sziasztok!